az alföldi utakat járva is veled vagyunk. Ez a Petőfi Rádió. Minden magyar. Ha a Balaton körül vonatozol, a magyar zenék elkísérnek. Petőfi Rádió. Minden magyar. Túrázás közben? Igen. Kizárólag magyar zenét hallasz. Ez a Petőfi Rádió. Minden magyar. Bárhol jársz, bármit csinálsz. A Petőfi Rádió mindenhova elkísér. Minden magyar. Futás közben? Igen. Kizárólag magyar zenét hallasz. Ez a Petőfi Rádió. Minden magyar. Kempingezés. Limonádé, vízpart. Nyáron is veled van a Petőfi Rádió. Petőfi Rádió. Minden magyar. Minden magyar. Dobbanj egyet a Magyar Zenék Tárházában. Petőfi Rádió. Minden magyar. Pihenés mellé is a legjobb választás a Petőfi Rádió. Minden magyar. A Petőfi Rádió idén is elkísér nyaralni a legújabb magyar dalokkal. Legyen úgy, mint rég, boldog és szép. A klasszikus nyári felvételekkel Nem táncolsz jobban, mint én, nem táncolsz jobban, mint én. és az örök hazai kedvencekkel. Még dupla viszkivel, két dózis egy helyen. Úton, az ország minden pontján és a weben is. Petőfi Rádió. Minden magyar. Casaci frumos rămâne frumos și ce om. Domnule, ideile dumitale sunt fier vechi, ruginit. Noi, criticii, suntem fabrica de gândire literară. Lumea n-are când să gândească prin ea. Îi vindem noi tot confortul de gata. Uite, dumneata de pildă, scrii pe o pagină titlul Sinfonia tăcerii, dar nu scrii nimic de desubt. Lași pagina goală. Ei bine, noi te facem cel